Sziasztok, Helena vagyok, és ez itt az én könyvtáram. A mai videóban kedvenc női főszereplős könyveimből fogok nektek hozni néhányat, három különálló könyvről és három sorozatról lesz szó. Előre szeretném jelezni, hogy Stephen King most nem lesz, szándékosan nem válogattam a könyveiből egyet se a most bemutatandók közé, még mielőtt megunjátok, bár szerintem nem lehet, de jobb a békesség. Na és akkor vágjunk is bele! Az első könyv, amit bemutatnék nektek, Adaline Dieudonné-tól az Igazi Élet című kis rövidke kötet. Ennek a főszereplője a történet indulásakor egy 10 éves kislány, aki az öccsével együtt egy súlyos balesetnek a tanúja lesz, és rettentő módon traumatizálódnak mindketten. A történet folyamán a kislány az öccsét segíti ezeken a traumákon túlesni, miközben múlik az idő. Ebben a könyvben tényleg minden van, a poszttraumás stressztől elkezdve a családon belüli erőszakon keresztül, a mérgező szülőkig, tényleg minden, és még a fordítottja is. Ami nagyon érdekes, az az, hogy a főszereplő életkorának előre haladtával a történetmesélés is fejlődik. Nagyon érdekes, éppen miatt tudtak pörögni a lapok. Nekem nagyon tetszett, bármennyire is súlyos ez a téma. Én mindenkinek jó szívvel ajánlom. A műfaját tekintve nem tudok világosan nyilatkozni. Én valamiért annó horrorra számítottam, amikor ezt a könyvet olvastam, de nagyon hamar rájöttem, hogy ez nem az. A leginkább a lélektani áll hozzá közel. Minden esetre egy érdekes kis olvasmány. A következő, Charlotte Bronte Jane Eyre című kötete, nekem ez a régi kiadás van meg, azóta sokkal szebbek is vannak már a piacon. Ezt 2019-ben olvastam, és meg kell mondjam, hogy a címszereplő az egyik kedvenc erős női karakterem. A 19. Angliában játszódik a történet, amit egyébként is nagyon szeretek, és a korabeli feminizmus megtestesítő Eyre kisasszony pedig tényleg az a karakter, akivel a leginkább tudtam eddig azonosulni. Akkor is, amikor olvastam, és azóta is úgy érzem, hogy nagyon közel áll a szívemhez az ő karaktere. Tragikus sorsú főszereplőről van szó, mint azt az ilyen könyvekben általában láthatjuk, de ez cseppet sem von el az értékéből, én nagyon-nagyon szerettem. A harmadik pedig egy annyira a közelmúltban olvasott könyv, hogy éppen tegnap előtt vittem vissza a könyvtárba. Ez Joe Callaghan-től az Egy szempillantás alatt, ami egy krimi. Manapság a mesterséges intelligencia egy eléggé népszerű témakör, ezért időkérdése volt, hogy a krimibe is beférkőzzem majd valamilyen módon. És ez volt az első olyan könyv, amit én olvastam, amelyben a mesterséges intelligencia megjelent. Ennek a főszereplője egy a férje halála után újra munkába álló főfelügyelőnő, aki egy pilot projektben vesz részt, és ebben a pilot projektben találkozik a mesterséges intelligenciával, a rendőrségi nyomozás segítésére próbálják meg használni, döglött ügyekben természetesen. Nagyon szerettem ezt a könyvet, egy nagyon eredeti ötlet, és nagyon szuperül sikerült megvalósítani, akkor is, ha egyébként az én számomra nem voltak meglepőek a fordulatok, én elég sok krimit olvastam, mert ahhoz, hogy ki tudjam számítani, hogy mi fog történni, de ez egyáltalán nem vette el a kedvemet az olvasástól. Pörögtek a lapok, és tényleg alig vártam, hogy megtudjam, hogy mi lesz a vége. Bátran kimerem jelenteni, hogy az év egyik legjobb könyve volt a számomra. Most pedig térjünk át a sorozatokra, amelyek közül rögtön egy kis kakukktojással kezdenék. Ez Farkas Bíborkától a Druida ösvény, amely azért kakukktojás, mert ugyan egy trilógia része, az Istenek akarata című trilógia első kötetéről van szó, és azért nem a teljes trilógiát hozom ide, mert még csak ezt az egyet olvastam 2021-ben, viszont annyira tetszett, hogy bizalmat szavazok a másik kettőnek is, annyira, hogy most ide a kedvencek közé emelem.
Ez egy fantasy könyv, ami a kelta kultúrán alapszik, ami elég közel áll a szívemhez, és Farkas Biborka nagyon hatásosan és hitelesen tudta megjeleníteni a kelta kultúra minden szép és mai szemmel már elfogadhatatlan elemét is. Ami még a kedvenceim közé emeli ezt a könyvet, az Gwyneth karaktere. Én ugyanis nagyon sokáig nem kedveltem a nálam fiatalabb női főszereplőket, mert mindig nagyon gyerekesnek és éretlennek tartottam őket, akkor is, hogyha a velük egyidősen magammal hasonlítottam őket össze. Gwynethnél viszont ez nem így volt, őt az első pillanattól fogva imádtam, tehát nagyon örültem neki, hogy ez is megtört bennem. Kíváncsian várom a másik két részt, biztos vagyok benne, hogy azokat is nagyon fogom szeretni. A következő Böszörményi Gyula rémálom trilógiája. Erről szerintem nem kell sokat mondanom, ha rám és a könyvekre néztek, akkor nagyon-nagyon jól fogjátok érteni, hogy engem, illetve a 14 éves önmagamat ez a sorozat miért szippantott be rögtön az elejétől fogva. 2019-ben, amikor a könyvfesztiválon találkoztam Gyula bácsival, el is tudtam neki mondani, hogy én az ő rémálom sorozata miatt nézek ki így, ahogy kinézek. Lilith karakterével 14 évesen is tudtam azonosulni, és azóta is hasonlóképpen vélekedem. Háromszor olvastam már ezt a trilógiát, és mind a háromszor faltam, és nagyon be tudott szippantani. Azóta pedig a szimbolikáját még sokkal jobban tudom értékelni, ami tulajdonképpen arról szól, hogy az emberekben lévő démonokat ebben a történetben Böszörményi a Goth, Grufti és Dark szereplők számára teszi láthatóvá. Nagyon érdekes elgondolás, és valahol azt hiszem, hogy egy kicsit tényleg többet látunk az emberekből, mint mások. Végül, de nem utolsó sorban, Janet Ivanovich Chiklit sorozatát hozom, a Szingli fejvadászt. Ebből 4 kötet jelent meg magyarul. Ennek a főszereplője Stephanie Plum, az a fajta női karakter, akiről a más lányok és én típusú mémek készülnek. Stephanie Plum ebben az esetben az én oldalt testesíti meg ezekben a mémekben. Épp ezért egy átlag nő remekül tud azonosulni az ő karakterével. Mindezt olyan fergeteges humorral párosítják, hogy bármilyen rossz kedvem van és fellapozok néhány oldalt, biztos, hogy 2 percen belül folynak a könnyeim a nevetéstől. Ez természetesen nyilvánvalóan a fordítónak az érdeme is. Épp ezért sajnálom nagyon, hogy csak 4 kötet jelent meg, és többet nem fognak kiadni belőle magyarul. Meg fogok próbálkozni a folytatással angol nyelven is, viszont vannak bennem kétségek afelől, hogy akkor is ennyire jókat tudok majd rajta nevetni. Ennyi lett volna tehát a női főszereplős kedvenceknek a listája. Írjátok meg kommentben, hogy ezek közül melyiket olvastátok. Ha egyiket sem, akkor nektek. Kik a kedvenc női főszereplőitek, melyek azok a könyvek, amelyeket ide tennétek még a listámra. Ha pedig tetszett a videó, akkor nyomjatok egy lájkot, vagy iratkozzatok fel a csatornára. Találkozunk legközelebb. Sziasztok!